Megbántottam, jól tudom, nem láthatom. Istenem, mondd, mit tettem, már várhatom. Hogy mit jelentett, akkor még nem értettem. De elmúltak az évek, lassan rájöttem. Felnézek az égre és azt kérdezem, hogy mikor látlak téged újra, kedvesem. Amit érzek vajon, meddig kell még titkoljam? Hát siess hozzám, engedd hát, hogy elmondjam. Hey lány, valamit el kell mondanom, most is róla álmodom, és csak rád gondolom.